Sziasztok! Az én nevem Lumper, és itt mellettem pedig a tesóm a Helvox. Köszöntünk mindenkit ezen a csatornán. Ez egy első videó lenne. Csatornán? Hát én már legalább egy évben nyomottam. Első közös videónk lenne itt a... Ez egy vlog, más néven. Le van szó, ez egy vlog lesz a én csatornámon, neki is lesz Lumpernak. Miről is szól, majd magyarázom. Hát még nem tudom, de hogyha minden jól sikerül, akkor lesz nekem is egy csatornám. És remélem, hogy sokan leszünk, és sokan fogtok feliratkozni is. Ez egy olyan lesz, hogy a kommentben lent írjátok nekem a merszegséget, vagy neki. Felelsz, hogy mert. Igen, de ne olyanokat, hogy mondd el a nevedet, a rendeset, hol lakszom. És ne átlagosak legyenek. Igen, amúgy én a ház mellett lakok, meg a szomszédnál, vagyis. Már nekem írhatok, hogy szaladj az utcán 2 kört, boxer. De inkább ide írjatok, hogy ne kell ilyen annyit. Ja, igen, mert hogy kamerával vegyem fel ezzel a alkatellal, vegyem fel, mert azért olyan 400-as a pixelje. Mi most is 320 és 400-ba vesszük. Nem tudom. De nekem... Mindegy, ez lényegtelen. Szóval, ha tetszik a videó, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel és kommenteljetek. Ja, igen, mert az első Attila HD, miért a HHD a nevem? Mert csak HD-ből lesz az új videókat. Na, köszönjük, hogy megnéztetek minket. Sziasztok!